Hello, sziasztok! Üdv a fafaragó műhelyben! Ebben a mai videóban állatokat fogunk faragni, egy borzt és egy rókát. Ha érdekel, hogyan tudjátok ezeket a kis szobrokat kifaragni, tartsatok velem! Ezeknek a figuráknak a elkészítéséhez egy kuglira van szükségünk. Minél szabályosabb kör alakú, annál jobb. Minél kevesebb kinövés van rajta, annál inkább lesz csomómentes és könnyebb lesz vele dolgozni. Első lépésnek ezt a kuglit fogjuk négybe hasítani. Ezzel meg vagyunk, és megkaptuk ezeket a sábokat. A végeket egyenesre lefűrészeljük, és az oldalait késsel simára faragjuk. Ezzel meg vagyunk. Akkor a fejrészt kezdjük el kialakítani. Első lépésként oldalra fektetjük a hasábot, és itt a fejrészt fogjuk lecsapni fejszével, úgyhogy meg is rajzolom nektek. Ezt a részt kell baltával lecsapni, és megkapjuk majd a fejnek ezt az íves részét. Következő lépés lesz a nyakrész kialakítása. Itt ezt egyszerűen csak fűrésszel itt bevágjuk, és utána ezt a részt pedig kifaragjuk egészen a bevágásig, és a nyakrésznél még itt egy kicsit karcsúsítunk rajta. A nyakrész kivágásánál arra kell figyelni, nehogy túlszaladjatok és belevágjatok a fejbe. Ezért, ha van lehetőségetek, váltsatok egy kisebb, könnyebb baltára. Ha nincs, akkor késsel is ki tudjátok ezt a részt faragni. A nyak szélénél ezt a részt már csak késsel fogjuk megfaragni. Pont belefutottam egy csomóba, kicsit kilódni fogok vele. A fej méretétől függ igazándiból, de oldalanként is kb. 1 centit lehet visszavenni. És ezzel meg vagyunk. Utána jön a fül részeknek a kialakítása. Itt lehet eldönteni, hogy rókát vagy borzt akarunk. Rókának hegyesebb a füle, a borznak pedig évesebb, laposabb, nincsenek olyan hegyes kiálló fülei. Úgy kell eldönteni, hogy melyiket szeretnénk faragni. Én most egy borzot fogok csinálni. Valami ilyesmi formát fogok kialakítani a borz fejéhez.
következő rész egy kicsit nehezebb lesz, ez pedig itt a pofának a kialakítása. Látjátok, ez egy ilyen íves faragás. Ezek adják meg ezeket a kiálló kis pofaszőröket a borznál, meg a rókánál is. Én ezt egy kanál faragókéssel tudom így szépen ívesre kifaragni. Ha ilyenetek nincsen, nem kell kétségbe esni. Egy reszelővel, egy íves vagy teljes kör alakú reszelővel, ha ezt az anyagot befogjátok egy satuba, akkor ezt a formát ki tudjátok vele reszelni. Ha ez sincsen, egy sima faragókéssel is meg lehet próbálni, azzal egy kicsit tovább tart, vagy pedig csiszolóvászont föltekertek egy vékonyabb ágra, és azzal is még ki tudjátok csiszolni. Most én ezt a kanálfaragókést fogom használni, hogy ezt a pofa részt ilyen ívesre kifaragjam. Hát tulajdonképpen ennyi is lett volna ennek a kis borznak a kifaragása. A mintát azt kinek mi tetszik, én ezt úgy égettem rá, hogy meg is festhetitek, és kész is van a kis házi borz. Ki lehet rakni kertbe dísznek, ablakba dísznek, bárhova gyerekek játszanak vele. Nekem a lányaim nagyon szeretik. Körülbelül 10 perc alatt el lehet vele készülni, nem kell hozzá különösebb gyakorlat. És egy mókás kis ajándék készülhet belőle. Remélem tetszett a videó, és hasznosnak találtátok, és sokan meg fogjátok faragni ezeket a kis borzokat, rókákat. Köszönöm a figyelmet, további szép napot, minden jót!